Egy jubileumot ülünk, helyesebben én ülök egy jubileumot, nem csak azért, mert én ülök, hanem azért is, mert ez az én számomra jubileum csupán. Pontosan 25 éve, 1999. augusztus 29-én, tehát amikor ez a most következő minden voltak éppen premier, mert tehát ott marad a film, lehet, hogy önök nem pont ezen a dátumon látják. De a lényeg az, hogy nekem 25 éves a történet, annyira távol van, és annyi minden történt velem is azóta, meg körülöttem is, hogy azt kell mondanom, hogy pontosan nem tudom, hogyan nem találkoztam dr. Szász András professzorral, és elmondta egy felfedezését, találmányát, nem tudom pontosan, hogy kell mondani. A lényeg az, hogy a hipertermia akkor hangzott el számomra is először, és amikor neki láttam, hogy ez közkincsé tehessem, akkor már a nézők számára is. Miután éppen már nyugdíjas voltam 1999-ben, hát saját erőből, illetve a két fiam segítségével készítettük el a Reménység 42 foka című filmet, erről a bizonyos dologról, a hipertermiáról. Aztán, hát hogy mi lett a sorsa, még ezt se tudom pontosan elmondani. Azt azonban igen, hogy 25 év elteltével, nem sokkal, sokat emlegetett jubileum előtt, egy költözésnél, ahogy a kazettákat pakoltam, megtaláltam a filmnek a kazettáját, és meg is néztem, és azt mondtam, hogy mi lett ebből tulajdonképpen? Akkor tehát el kell mondanom, hogy mit a magam döntettem arról, hogy ki játsza, vagy hogyan játsszák le a nézők számára a filmet, akkor meghirdettem, hogy amelyik csatorna a legjobb adásidőt ígéri, én annak adom ingyen bérmentve, hogy bemutassák és játszassák. Ezt furcsa módon komolyan vették, én is komolyan gondoltam mellesleg. És az RTL Klub nyert, ők adták le. Hát azt kell mondanom, hogy lett ugyan hatása sajtóban is, meg levelezésben egyáltalán, de nem olyan, amit vártam, hogy ez a dolog most meglódul. Hát nem lódult meg olyannyira, hogy engem se lódított meg, mert elfelejtkeztem az egészről, és most a kazettát látván jutott újra eszembe. És azt gondoltam, hogy hát ha más nem, megkeresem Szász professzort, hogy mondja el nekem, hogy mi van egyáltalán. Lett-e abból valami, ahogy ezt szokták kérdezni és mondani. És innen indultunk el voltaképpen az útunkra, és innen derült ki mindaz, amit most szeretnék önök elé tárni. És remélem, hogy kellő türelmet tanúsítanak, mert azt hiszem, nem túlzok, ha azt mondom, hogy életfontosságú a dolog, amiről beszélünk. Képzésem, tanulmányaim szerint, mondja Dawes professzor, hagyományos onkológus vagyok. Több mint 10 éven át vezettem a Göttingeni Egyetem onkológiai ambulanciáját. Az igazat megvalva meglehetősen elkeseredett voltam a hagyományos onkológia eredményei miatt. Az onkológia újra meg újra a kemoterápiával tudott csak előállni, és az eredmények nem voltak meggyőzőek. Tehát elégedetlen voltam, és azon törtem a fejem, mit tehetnénk daganatos betegeinkkel, főleg a már előre haladott állapotban lévőkkel. Ugyanis a korai esetekben a sebészkés és a besugárzás lehet hatásos. De a már későbbi fázisban ez nem segít. Az 5 éves túlélési statisztika az elmúlt 10 évben összesen 2%-os javulást mutat. Mindez arra késztetett, hogy valami újat keressek.
Tehát olyan módszert kerestem, amely elpusztítja a rákos daganatot, méghozzá lehetőleg nem drasztikus beavatkozással. Olyant, amely lehetővé teszi a betegnek, hogy természetes funkciói visszatérjenek, másrészt a rákos daganat se fejlődjön tovább. Kutató munkánk során már nagyon hamar felismertük, hogy a hő, a hipertermia, csúcshőfok, a láz igen alkalmas eszköz lehet. A hő, a hipertermia, a magas láz természetesen kínálkozó fegyver. Amikor egy-egy vírussal, baktériummal küzd a szervezet, többnyire akkor is lázzal védekezik. A láz mintegy aktiválja az immunrendszert. Az onkológia tudományos történetében számos eset mutatja, hogy a láz segíti a beteget a kór ellen. A múlt században például Cooley, egy amerikai orvostudós megfigyelte, hogy bizonyos rákbetegek esetében a tartósan magas lázat túlélő beteg daganatai eltűntek. Nyilvánvaló, mint outsider, hiszen én fizikus vagyok, nem orvos, megpróbáltam azokat a jól ismert módszereket végigvenni, hogy vajon mások hogy szelektálnak. Nyilván a legelemibb szelektálási módszer az maga az operáció volt, mert hiszen, hogyha valaki bekerül egy kórházba és megoperálják, akkor kinyitják ezt a bizonyos részt, és a seb alapján, tehát a felnyitás alapján, ránézésre megalapítják, hogy ezt itt érdemes vágni, vagy itt kell vágni, és máshol pedig nem. Ez tehát már maga egy szelekció, ami egy fizikai szelekció, akárhogy is nézzük, hiszen arról van szó, hogy az operációt segítő lámpa, megvilágító lámpa reflexiója, tehát ennek a spektrumnak a reflexiója más a rákos szövetről, mint a nem rákosról. Ez egy nagyon speciális reflexiós karaktert ad, egy speciális kontrasztot. Ez a kontraszt az, ami alapján az orvos vág. Én ezt a kontrasztot tartottam az elsődleges pontnak, ami alapján esetleg mi is szelekciót tudunk csinálni, hiszen hogyha ennek a lámpának, idézőjelben lámpának a spektrumát megváltoztatjuk, esetleg tudunk olyan frekvenciákat találni, amelyben jelentősen nagyobb a kontraszt a rákos és a nem rákos között, vagyis magyarul, egyszerűen szólva, mintha a rákos fekete lenne, a nem rákos pedig fehér. És sikerült ezt megtalálnia? Igen, én azt hiszem, hogy sikerült, hát ha nem is ennyire egyszerűen, és nem is ennyire nagy kontraszttal, de egy 30-szoros különbséget egy speciálisan alkalmazott elektromágneses térrel, aminek az elektromos tér jellemzői a legfontosabbak. Ezzel sikerült egy 30-szoros kontrasztot, kb. 30-szoros kontrasztot a rákos és nem rákos szövet között elérni. Mi az, hogy 30-szoros kontraszt? Ez azt jelenti, hogy a rákos szövet kb. 30-szor többet elnyel abból az energiából, mint a nem rákos. Először is a hipertermia azért lenne lényeges általában a lehető legegyszerűbb formában a rákos szövetek kezelésére, mert a megnövekedett hőmérséklet megnöveli a rákos sejt anyagcseréjét, ez a megnövekedett anyagcsere pedig a rákos sejt kiürülését, energetikai kiürülését eredményezi, hiszen nincs több oxigén, én hiába növeltem meg ezt az anyagcserét, több oxigénnel már nem tud a rákos sejt számolni, és több anyag odavitel sincs, tehát magyarul lényegében elégeti az összes anyagát a sejt, amit el tud égetni, oxigén hiányában pedig oxigénmentesen kezd el lényegében eljedni ez a sejt halmaz, és az eljedés ez egyszerűen elpusztítja. A 90-es évek elején Szász Andrással, mondja a professzor, elkezdtük kifejleszteni azokat a gépeket, amelyeket ebben a céllal kívántunk használni, valamennyi rákos daganat típus esetében, különös tekintettel az előre haladott stádiumban lévőkre. Ez a módszer nem agresszív, de hatékony. Hamarosan világossá vált, hogy a hipertermia olyan eljárás, amely rendkívül eredményes, egyáltalán nem jár mellékhatásokkal. Pontosan ez az, amit minden onkológus kívánhat, ráadásul a hipertermia kompatibilis, vagyis együttesen alkalmazható minden hagyományos módszerrel, a sebészettel, a besugárzással és a kemoterápiával is. A rákos esetek többsége sajnos már olyan stádiumba kerül orvoshoz, amikor áttétek vannak.
ha esetleg nem olyanba kerül, akkor is az esetleg nem jól megválasztott, vagy nem időben megválasztott kezelés esetleg a rák szétburjánzását jelenti a testben, ezt mi metasztázisnak hívjuk. Ezek a metasztázisok esetleg annyira el tudják lepni a testet, hogy már nem lehet lokálisan kezelni, nem lokalizálható egy-egy helyére a testnek, ekkor van szükség egy teljes test hipertermiára, de természetesen vannak még olyan kvázi lokális esetek is, amikor a rák megjelenési formája miatt nem lokalizálható a rendszer, mondjuk egy tüdő, ugye az egy elég nagy kiterjedési valami, tehát ehhez sem lehet igazából egy lokalizációs helyet hozzárendelni, vagy mondjuk egy csont rák, vagy tegyük fel mondjuk egy vérrák, ugye, vagy leukémia, ahogy ezt a hétköznapi évben megszoktuk. Ez itt az egyik olyan gép, mondja a professzor, mely együttműködésünk eredménye. Az úgynevezett EHY-2000-es. Egyszer mind ez is hivatalosan EU, vagyis Európai Uniós szabvány. A beteg alatt egy antenna helyezkedik el, ez pedig egy elektróda. A gép elektromos hullámokat küld a testen át az antenna felé. A sűrűbb szövetek többet nyelnek el, és a beteg szövetrészek általában sűrűbbek az egészségeseknél. Így azok jobban felforrósodnak. És ez pedig az a terem, az a műtő, ahol a teljes test hipertermiát alkalmazzuk, amely ez idáig kutatásaink csúcs teljesítménye. Ebben a gépben olyan betegeket kezelünk, akiknek állapota előre haladott már. Főként csont, máj és tüdőrák eseteket. Az alapelv, hogy a vért melegítjük fel. A beteg a gépben szedatívumot kap, nyugtatót, egy pumpán keresztül, vagyis a kezelés alatt alszik. A vérrel lassan hevítjük a testhőmérsékletet, csak nem 42 fokig. Ha megnézik a monitort, most éppen 41,3 foknál tartanak. A hőhatásra a daganatos sejtek membránjai is megnyílnak, így a kemoterápia is könnyebben, kisebb mennyiségben és hatékonyabban alkalmazható. Kemoterápiára nem reagáló betegek számára különösen ajánlatos. 2-3 kezelés után már érezhető a hatás. Mi 1991 óta alkalmazzuk a teljes test hipertermiát. Mint mondtam, 3500 feletti számban kezeltünk, és minimális mellékhatással. Mondjuk apró égéssel vagy sebbel. De sohasem fordult elő keringési rendellenesség, vagy szívpanasz, vagy akármilyen károsabb hatás. Lényegében, mikor én találkoztam Dawes professzorral, teljesen világos volt, hogy nekem egyebem sincs, csak az ötleteim. Esetleg a két kezem munkája, de semmi mást én ebbe beleadni nem tudok. Holott egy ilyen fejlesztés, ami ráadásul még a kutatás fázisában is volt, tehát szó se volt arról, hogy már valami ki volt kutatva. Ez borzalmas pénzigényes. Na most ezt a pénzt ő képes volt összeszedni, és képes volt beletenni ebbe a rendszerbe, tehát magyarul ő finanszírozta. Tett önkísérletet arra, hogy ezt itthon finanszírozzák? Természetesen tettem, én nekem több kísérletem is volt, de soha nem kaptam semmilyen finanszírozási lehetőséget, sem OMFB-től, sem más akadémiai. Tehát Dawes professzor, amint látta, hogy ebben fantázia van, akkor, hogy úgy mondjam, összeszedte a hozzávaló pénzt, és mi volt önök közt a közös, a megegyezés, ha ez nem titok? Ez nem titok, a megegyezés az volt, hogy ketté osztjuk ezt a hatalmas területet, egy tisztán orvosi és egy tisztán fizikai része. A fizikai rész 100%-ig én kezelem, és ebben neki nincs semmilyen része és semmilyen beleszólása, az orvosi rész pedig tisztán ő. Ez azt jelenti, hogy a klinikum és a hozzátartozó teljes orvosi háttér az ő 100%-os vállalkozása,
a gyártás, a kutatás. Hát a betegeket ő gyógyítja a saját hatáskörében. A készüléket viszont ön állítja elő. Így van. Én ezt valahogy úgy fogalmaztam meg, hogy én olyan vagyok, mint egy hegedű készítő mester, aki megpróbálja a lehető legjobb hegedűt csinálni, és ez az ő szakmája, és utána valaki más fogja adni a koncertet, az viszont az ő szakmája, és szerencsére elég széles körben használják a készülékeket. Alapvetően természetesen Németországban, hiszen ez volt a kiindulás, de az Több helyütt Németországban? Németországban nagyon sok helyen használják, jelenleg szerencsére olyan nagyon jó nevű klinikák is, amelyet én tényleg nagyon értékelek. Többek között a Német Hipertermia Társaság elnökének klinikái is, ami készülékeinkkel vannak felszerelve, holott máshonnan is vehetett volna ilyen készülékeket. A Németországon kívül van Angliában, Dániában, Svájcban, ugye Svájc az már nem európai tagállam, tehát az Európai Közösség tagállama, Ausztriában, Ukrajnában, Izraelben, Ausztráliában készülékünk. Miért ment ön nehezen Magyarországon ez az egész, hogy egyáltalán még mostan sem jutottunk igazán? Hát én azt hiszem, hogy itt nagyon-nagyon sok komponenst kell összeszedni. Az első és legfontosabb, hogy most mindenki arra gondol, hogy persze engem földbe vertek, meg mindenki kritizált, meg egyéb, szó se volt róla. Igazából mindenki, akivel csak beszéltem, bármilyen szinten, mindenki a legnagyobb elismeréssel szólt arról, amit csináltunk, és az onkológiai szakmai kollégium is, mint az egyik legmagasabb fórum, aki ilyenben döntésképes, még 96-ban is azt írta, hogy ez egy nagyon figyelmeméltó dolog, és 100% munkásságát támogatják. Ugyanakkor az összes pozitív nyilatkozat ellenére támogatás semmiet nem kaptam a különböző szövegeken kívül, holott én igazából talán jobban örültem volna annak, hogyha kritikákat kapok, és esetleg ezt meg tudom védeni, esetleg valamilyen ütközetben tudjuk a véleményeket ütköztetni, és akkor abból kifol valami. De így lényegében senki ellen, vagy semmi ellen nem lehetett harcolni. Egy vákumban éreztem magam. Ha ma Magyarországon fölismernék, és érdeméhez képest fölismernék a dolog hasznosságát, és ilyen berendezésekhez akarnának jutni, az független attól, hogy az utolsó csavarig magyar a készülék maga, német pénzért kéne megvenni, illetve hát minden esetre kemény valutáért kéne megvenni, nem lehet másként hozzájutni. Nem lehet másként hozzájutni, ez csak a németek joga azt, hogy ezt eladják. Gondolhatják, hogy a film láttán feltámadt a kíváncsiságom, hogy mi van a hipertermiával, az onkotermel, amely a cég neve. Hát működik egyáltalán, attól, hogy én nem tudom róla. Hát nagyon is működik. Jelenleg Ács Balázs a cégnek a vezetője, és hát természetesen a legfrissebb értesüléseket, a jelen helyzetet tőle kérdeztem, beleismerkedtem. Én 2010-ben jöttem az Oncotem Kft-hez, akkor még gyártási és fejlesztési vezető voltam. Meghirdették a pályázatot? Ez nagyon érdekes volt, mert nem volt meghirdetve az állás, hanem én akkor gépészmérnökként fejlesztéssel foglalkoztam, és medikai eszközfejlesztéssel, és ez a szoftver, amit használtam a fejlesztésekhez, pont az Oncotem Kft-nél volt, és promotálta a terméket. És akkor az akkori villamosmérnök kolléga mondta azt, hogy nagyon jó a termék, de mutasson egy olyan embert, aki tudja ezt a szoftvert használni, ért a CNC-hez, ért a medikai eszközfejlesztéshez, és egyből én jutottam eszükbe. Fölhívtak telefonon, hogy érdekes lehet esetleg az, hogy csatlakozva, vagy elmenjek egy interjúra. Én megmondtam, hogy miért is ne. Először a fiával, dr. Szász Olivérrel volt az interjú, és nagyon érdekes volt, mert jó hangulatú volt az interjú, jót beszélgettünk, és az Olivér akkor annyit mondott, hogy hát, hogy ő azért gondolkodna ezen egy kicsit, hát az a természetes, hogy egy interjú után nem egyből azt mondjuk, hogy induljon el a közös munka, és András megérkezett az interjúnak a végére. Kihívta Olivért az irodából, és kérdezte, hogy ki ez, kivel beszélgetsz.
És akkor röviden elmondta az Oliver, hogy én miért jöttem, és mit tudok, és hogy állásinterjúra érkeztem. És nagyjából azt tudtam leszűrni az kettőjük beszélgetésből, hogy normális vagy, menj vissza, vedd föl, ne gondolkozz ezen, vedd föl. Ez ki hallott? Hát úgy a gesztusokból ezt tudtam kikövetkeztetni, hogy ez volt a beszélgetés, Oliver visszajött, és akkor én mondom, hát hogy ő nem szeretne gondolkodni ezen, hanem hogy mikor tudnék munkába állni. És akkor én mondtam, hogy nagyon megtisztelő, de nekem van egy lefoglalt nyaralásom, tehát én 2 hét múlva elmegyek 2 hét nyaralásra, tehát nem biztos, hogy ideális a kezdés, de mondom, nézzük meg. És elindultam, annak ellenére, hogy nekem van egy nyaralásom, és 2 hét után, mielőtt még elmentem volna nyaralni, András lejött a gyártó részre, ahol dolgoztam, és mondta, hogy Balázs, felejtsük el ezt a 3 hónap próbaidőt, te fix vagy, ugye? Tehát, hogy jössz vissza a nyaralásból, és fix vagy, ugye? És mondtam, hogy igen, én is nagyon-nagyon szeretnék itt dolgozni, úgyhogy Andrásnak már így az elején volt egy megérzése azzal kapcsolatban, hogy ez egy hosszú távú kapcsolat lesz, és ez egy hosszú távú dolog lesz, amit mi itt elkezdünk együtt dolgozni. És így is lett. Így is lett. Hát őszintén szóval gondolkodtam eredetileg azon, hogy ennek a beszélgetésnek a végén mondom el, amit tudok, hogy 86%-ban tulajdonos jelenleg már a cégnek. Amikor elkezdtem dolgozni, akkor még gyártás fejlesztés, 2012-től helyettes igazgató, 2016-tól ügyvezető igazgató, és 2021-től pedig elkezdtem kivásárolni a tulajdonosokat, és most már többségi tulajdonos. 80%-nál tartok most, de az év végére valóban úgy állom... Nem tudom, honnan vettem a 86-ot. Nem baj. Az év végére, ha már tényleg úgy állnak a csillagok is, akkor a 100%-os tulajdonrészt sikerül kivásárolnom év végéig, igen. Hát akkor biztosuljál a jövőre nézve. Abszolút. Akkor kérünk egy képet, ahogy állnak most. Jelenleg piacvezetők vagyunk, tehát azt tudom mondani, hogy onkológiai hipertermiában az Oncoterm nyújtja a legjobb terméket. Ez egy kiegészítő eljárás, amiről azt kell tudni, hogy a meglévő modalitásokkal, kemoterápiával, sugárterápiával együtt használják, és képesek vagyunk fokozni ezeknek a terápiáknak a hatását, hatásmechanizmusát. Sokkal jobb eredményt tudunk elérni, hogyha kombinációkat képzünk, nem pedig egy kezelést használunk, alkalmazunk. A kemoterápiának, sugárterápiának a hatásait már ismerjük. Ha ezzel kiegészítjük az Oncoterm, vagy ezzel kiegészítjük a kezelést, tehát az Oncotermmel, akkor egy sokkal jobb életminőséget és sokkal hosszabban tartó életet tudunk biztosítani a betegnek. Van fázis 3 klinikai vizsgálatunk, ami egy 10 éves klinikai vizsgálat volt. Ennek az eredményét tavaly novemberben véglegesítettük. Az 5 éves betegségmentes túlélési időt 210%-kal tudtuk növelni. Ez azt jelenti, hogy a klinikai vizsgálatban beválogatott betegeket a normál standard terápia a betegeknek a 14%-át tudta meggyógyítani, míg az Oncoterm 32%-nál is többet. Tehát 2,3%. Meggyógyítani az 5 évnél hosszabb túlélés. Az 5 éves betegségmentes túlélés. Ez azt jelenti, hogy amikor a beteg nem tudjuk azt mondani, hogy meggyógyult, tehát eltűnt a tumorja, és 5 év múlva sem jött vissza ez a tumor, akkor lehet egy beteget gyógyultnak nyilvánítani. Közbevetek, hadd kérjek valamit. Azt mondta az imént, hogy piacvezető az Oncoterm. Én ott hagytam abba annó, hogy nem is volt piaca a dolognak. Jelenleg 35 országban vagyunk jelen, és több mint 600 terméket értékesítettünk már a piacon. Vannak hasonló eszközök, akik hipertermiával foglalkoznak, de olyan, mint az Oncoterm, nincs. Teljesen más megközelítésből indultak el a fejlesztések, Amerikában, Olaszországban, Japánban és Kínában, de olyan, mint az Oncoterm termék, olyan nincs. Hatásában, eredményében? Hatásában, eredményében, technológiában.
illetve vannak olyan dolgok szabadalmaztatva, mint mondjuk a moduláció, vagy az impulzus üzem, vagy a szövetelektróda rendszer, amit mi, ezek... A laikus ember nem érti, de maradjunk annyiban csak, tehát van egyfajta közelítésmód, amely az önök sajátja, nyilván szabadalmazva is, és az eredmények azt igazolják, hogy ezek a legjobbak? Folyamatosan nyomon követjük, hogy más gyártók vagy konkurens cégek milyen eredményeket mutatnak be, miket publikálnak. Ezeket az eredményeket mi egyébként újra szoktuk értékelni. Abból jól látszik, hogy valóban mit értek el. Mi össze tudjuk hasonlítani és meg tudjuk vizsgálni, hogy mi hol helyezkedünk el a világpiacon, hol tartunk jelenleg, és kinek vannak jobb eredményei. Na most az emberek számára, vagy legalábbis magamból indulok ki, azt mondják, hogy hipertermia vagy onkoterm, azt az egyet képzelem magam elé, amit akkorról ismertem, ami egy zárt ilyen vitrin volt, vagy minek nevezzem, és a teljes testet kezelték. Az onkoterm befejezte a teljes test hipertermiás eszköznek a fejlesztését, mi lokális hipertermiával foglalkozunk. Tehát már az nincs, amivel nincs. Akkor jelentkeztek. Így van, az már nincsen. Ott valóban az volt a cél, hogy felmelegítjük az egész testet egy kritikusat, egy 41-42 fokos hőmérsékletre. És maga majd a hőmérséklet lesz, majd az az effektus, ami majd képes lesz megölni a daganatos sejteket. Viszont most a lokális hipertermiával mi képesek vagyunk szelektív módon felmelegíteni a tumoros területet, a tumoros sejteket. Ez azért van, mert a tumoros sejteknek a metabolikus rátája sokkal magasabb, mint az egészségeseké. Sokkal több cukrot emésztenek föl, mint az egészséges, ezáltal elektromos szempontból jobb vezetővé válnak, és így a vezetőképesség lesz az, amit mi ki tudunk használni. Mert az a 13,56 MHz-es frekvencia, amit mi használunk a kezelésnél, az arra fog haladni, amerre jobb vezetőt talál elektromos szempontból. Arra tud haladni? Én nem értettem. Arra tud haladni, amerre jobb vezetőt talál, tehát a vezetőképességet találja meg. Uh-huh. És ezáltal mi oda fókuszáljuk a rádiófrekvenciás teret, és képesek vagyunk szelektíven felmelegíteni. Ez a lényeg a dolog. Ez a lényeg. Igen, hogy szelektál és nem pusztít. Szelektív, és nem, tehát nem a környezetét melegíti fel, nem az egészséges sejteket, hanem a hőmérsékletnek a nagy része, az magában a tumoros sejtekben lesz. Erre van több klinikai vizsgálatunk, illetve preklinikai vizsgálatunk, fantom kísérletünk, ahol kimutattuk azt, hogyha mi egy kioperált tumort vizsgáltunk, egészséges szövetek közé helyeztük ezt, és mértük a hőmérsékletet a tumorban és az azt körülvevő egészséges szövetekben. És mit láttunk? Hogy a tumorban mérhető hőmérséklet 4 Celsius fokkal volt magasabb, mint az azt körülvevő egészséges szöveteknek. Tehát magyarán magasabbra lehetett hevíteni vagy melegíteni, mint a egészségesek. Itt ebből a lényeg a szelektivitás. Tehát, hogy nem a környező szövetekben lesz a teljesítmény, és nem az egészséges szövetek veszik föl a teljesítményt, hanem a tumor. És a tumor lesz majd az, amiben el tudunk indítani olyan folyamatokat, olyan immunológiai folyamatokat, amitől el fog pusztulni az a daganatos szövetsejt. De úgy tudom, hogy változatlanul használatos marad, mind a kemikália, mind a sugárkezelés. Jobban működik ez a kettő például, ha az onkotermiál saját, hogy mondjam, találmányát is alkalmazza? Sugárterápiánál van például, sokkal érzékenyebb lesz a tumor a sugárterápiás kezelésre. Ez azért van, mert képesek vagyunk növelni az oxigén mennyiségét a sejtekben, ezáltal sokkal jobban meg lehet célozni a sugárterápiával a daganatos sejteket, és sokkal érzékenyebb lesz a daganatos sejt ezekre a kezelésekre. Azt mondja ön, hogy több mint 600 eladással rendelkeznek a
25 év alatt. Ez egy laikus hallgató számára esetleg azt mondja, ez nem van nagyon sok. Ez egy nagyon magas szám, tehát én tudom, hogy ez nem tűnik soknak, viszont az eszközök maguk egyébként nem egy olcsó berendezésről van szó. Főként egyébként privát klinikák használják, elkezdtünk együttműködni nagyon sok egyetemmel és állami intézménnyel is. Ezek az állami és egyetemi intézmények végzik a klinikai vizsgálatokat és kutatásokat. Amit tudni kell, hogy azért sem egyszerű sokkal több készüléket értékesíteni, mert ez nem egy gold standard. Minden országban megvannak a guideline-ok arra, hogy milyen terápiát kell alkalmazni adott betegségkor. És mi ebben még nem vagyunk benne. Tehát első-második vonalbeli betegeket csak kemoterápiával, sugárterápiával, illetve operációval lehet kezelni. Bocsánat, álljunk meg. Lehetne ezzel is? Persze. Csak egyelőre még nem értékelik. Ehhez kellene olyan klinikai vizsgálatot, amit a szakma elfogad. Tehát az orvosi szakma, az onkológus szakma szeretné látni azokat az eredményeket, klinikai vizsgálatokat, amik meg tudják győzni arról, hogy ezeket be kell hozni a jelenlegi standard terápiák közé, be kell építeni a guideline-okba. Ehhez nagyon sok klinikai vizsgálat kell, ehhez meg nagyon sok pénz is. Folynak ezek? Folynak. Jelenleg van egy 5 éves együttműködési megállapodásunk a Charité Berlinnel. Charité Berlin... Charité kórház, ez speciális ebben. Charité a világ egyik legjobb intézménye. Tehát 73. helyen van sorolva a legjobb egyetemek között, és 7. helyen az a legjobb onkológiai intézmények között a világon. Eredményeink vannak, mindegyik nagyon pozitív és biztató, de ezekről akkor érdemes valóban beszélni, amikor a vizsgálat lezárult. Nem csak a Charité-n, de van készülékünk Spanyolországban, a Valdecilla Egyetemen, Santanderben. Ez a legnagyobb sugárterápiás intézmény Spanyolországban. Az, hogy mi ott lehetünk, ez elképesztő eredmény, mert nagyon zárt világ az onkológiai világ. Tehát nagyon nehéz olyan eredményeket felmutatni, amivel én meg tudom győzni a szakmát arról, hogy érdemes használni. És állandó kapcsolat van természetesen ezekkel. Természetes. Hát most egy kényesebb mezgye. Mi a helyzet itt ebben az országban? Mi kis országunk egy kicsit speciálisabb, mint mondjuk más európai országok, vagy a világ más. Egyedül egymagában? A tapasztalatom az, ahol jelen vagyunk, igen. Tehát, hogy egy kicsit másképp gondolkodunk. Viszont nálunk is folyik klinikai vizsgálat. Jelenleg a Semmelweis Egyetem az, aki végez egy melltumoros klinikai vizsgálatot, és használják a berendezést. Úgyhogy remélhetőleg idén, évvégén már láthatóak lesznek ennek az eredményei is. Tehát nem, mert számomra ugye, hogy én nem emlékezhettem semmire az elmúlt 25 évből, de a dolog eltűnt, nem emlegették, nem írtak róla, nem hallottam semmit. Itthon jelenleg nem lehet onkológiai beteget kezelni privát intézményben. Ez tilos. Nem lehet egyszerűen ANTS engedélyt kapni ilyen tevékenységnek a végzésére. Szóval így nagyon nehéz elindulni. Nem tudom pontosan egyébként megutánozni, hogy én se, hogy mit szeretnének még látni. Bemutattam a fázis 3 klinikai vizsgálatunkat, ami a legmagasabb szintű. Tehát ha egy klinikai vizsgálat indul mondjuk egy gyógyszerrel, egy kemoterápiás újszerrel, akkor a fázis 3 klinikai vizsgálat fogja megmutatni azt, hogy nagy beteg populációra nézve mi az effektivitása egy terápiának. Fázis 1 vizsgálattal nézik meg azt, hogy biztonságos-e, fázis 2, amikor biztonságos és effektivitás, és a fázis 3 már csak az effektivitást nézi. 210%. Mit mutassak még? Tehát én remélem azt, hogy ez... És mit mondanak? Hát ez vissza lehet kérdezni.
hogy végezzünk klinikai vizsgálatokat. És én erre mondtam, hogy persze, csináljunk, végezzünk. Nehéz az anyagi forrásokat biztosítani egy ilyen vizsgálathoz. Általában a klinikai vizsgálatoknál ránk hárul az a felelősség is, hogy mindent finanszírozzunk. Tehát a CT, MR vizsgálatok, vérvizsgálatok, de még hogyha eltörik a betegnek az ujja is. Tehát ezeket mind finanszírozni kell. Tehát klinikai vizsgálaton belül ez egy nagyon-nagyon költséges dolog. Hát most még egy kérésem volna, illetve hát nem új, mert elmondtam, mielőtt jöttünk, csak úgy gondolom, hogy a nézők számára is fontos, hogy hadd nézzük meg, hogy mi van, hogy néz ki, milyen módon alkalmazzák, hogy lássák, hogy ez nem valami szörnyűség, amit át kell esni. Abszolút nem. A terápia egyébként úgy néz ki, hogy egy héten három alkalom, és a beteg fekszik egy ágyon, ez egy kényelmes vízágy, matrac, amin feküdni kell egy órát, és ezt heti három alkalommal. A beteg annyit fog érezni, hogy egy kellemes meleg érzet a felszínen. 42 fok azért. De azt nem érzi a beteg. A meleg az bent lesz. A hőmérséklet csak a bőr felső hámrétegében tudunk érezni. Ott vannak a hőmérséklet érzékelő receptoraink. Mélyben nem érezzük a meleget. Tehát ott az másik az, hogy ez, mivel a tumorra fókuszálódik ez az energia, és az a hőmérséklet ott lesz, az nem fog fájni, az nem érzékelhető. De fontos azt tudni, tehát hogy az új eszközünk, az attól, hogy lokálisan kezel, egy szisztémás hatást fog kifejteni. Miért? Hogyan? Azért, mert a kezelés közben, az eljárás közben képesek vagyunk megmutatni az immunrendszer számára, hogy valami rosszul működik ott a sejten belül. Képes lesz az immunrendszernek a T-sejtjei megtámadni azokat a daganatos sejteket, amiket nem csak a kezelés területén vannak, hanem a kezeléstől távol. Tehát a távoli metasztázisokat, áttéteket is képesek vagyunk kezelni. És ez sorozatosan bizonyosodik be. Ez egy szabadalmaztatott eljárásunk, úgy hívjuk, hogy tumorvakcináció. És ezt hát nagyon sok országban levédettük, tehát mi vagyunk az egyetlenek, akik hasonlóra képesek. Előkészítettünk egy kis bemutatót az eddigi készülékfejlesztésekről. Talán a legelső készülékünk, ez egy LCT berendezés, ami platinatűket alkalmaztunk, és ezeket a platinatűket szúrtuk bele magába a tumorba, és sima DC áramot vezettünk bele ezekbe a platinatűkbe, és ezzel tudtuk kezelni a tumoros betegeket. Utána már volt egy következő fejlesztésünk, ami már rádiófrekvenciás teret alkalmazott, használt. Ez egy prostata kezelő berendezés, és egy speciális katétert helyeztünk föl egészen a prostatáig, és maga a rádiófrekvenciás tér volt az, ami felmelegítette magát a tumort. Ahogy mentünk tovább, elkezdtünk fejleszteni nem csak a humán eszközöket, hanem állatgyógyászati eszközöket és készülékeket is. Miért fontos ez? Ugyanis, hogyha az állatokat tudjuk kezelni, akkor az állatoknál nincsen placebo hatás, nincsen placebo effektus. Nem tudom elmagyarázni, hogy akkor most mi fog történni veled, nem kell hinnie benne. Tehát, hogyha a páciens, teszem azt, nem hisz az eljárásban, attól még működni fog. Utána készült egy nagyobb eszközünk, az LCT 2000-es készülék, ez már a 13,56 MHz-es frekvenciával működött, volt hozzá elektróda, amit a betegnek a testére helyeztünk el, és ezt kezelte a betegeket. Utána fejlesztettük ki az EHI 2000-es termékcsaládot, illetve az EHI 1020-as termékcsaládot. Az EHI 2000-es termékünk igazából a legnagyobb sikerszéria, ebből a termékből adtunk el a legtöbbet. Két részből áll össze az eszköz, egy ágyból, illetve magából a toronyból. Ebben a toronyban vannak az elektronikai komponensek, a vezérlés, az amplifier, amit csinálja a rádiófrekvenciás teret, és van egy hangoló egység, egy hangoló modul benne. Háromfajta elektródával fejlesztettük ki az eszközt, egy 10 cm-es, 20 cm-es, illetve 30 cm-es. Ez a kisebbik elektróda olyan területekre, mint a nyak, fej, nehezebben hozzáférhető területek. A közepes méretű elektródát igazából ez egy teljesen általános tumormérettől függően, lokalizációtól függően alkalmaztuk, illetve a nagy méretű elektróda pedig egy nagy kiterjedésű területre. És utána jött egy másik rendszer, az EHI 3000-es széria.
Ennek a specialitása az, hogy ebben van egy szövetelektródás rendszer. Ez a szövetelektród, ez egy szabadalmaztatott termékünk. Csak mi használhatunk ilyet onkológiában. A specialitása az volt, hogy nagyobb teljesítményt tudtunk alkalmazni, és akkora elektródát tudtunk gyártani, amekkorára a vevőnek vagy a betegnek szüksége volt. Tehát az egész felsőtestet akár le tudtuk fedni elektródával, és ezáltal minden területet tudtunk kezelni egyszerre. És ez most már a legújabb fejlesztésünk, az EHI-2030-as berendezés. Ez az elektrohipertermiás eszköz abban különbözik a korábbi eszközöktől, hogy mindent átterveztünk. Az amplifiert, a hangolómodult, a vezérlőegységet, az elektródarendszert, mindent. Ennek van egy olyan új fejlesztése, ami sokkal közvetlenebb hatást tud kifejteni. A készülék tud visszajelzést is adni az orvosnak arról, hogy mennyire jól helyezte az elektródát a paciensen. Ez mutatja egy ledsor, és amikor ez jó, akkor a beteg egy kényelmes, komfortos állapotban tudja majd kapni a kezelést. A kezelést nagyon egyszerűen a monitorról tudjuk vezérelni, két fő paramétert szoktunk állítani rajta, a teljesítményt és az időt, de egyébként egy számítógéppel összekötve olyan kezelési profilt tudunk kialakítani, ami egyedi lesz a betegre. Mindig a beteg azt fogja megkapni, ami számára a legmegfelelőbb és legjobb terápiát biztosítja. És ez mellett megjelent az állatgyógyászati eszközünk, ami nemrég indult el a piacon. Ennek a terméknek a fő feladata az lesz, hogy a kisállatokat, a kis kedvenceinket tudja kezelni. A mai társadalom olyan szinten kötődik az állatokhoz, hogy szinte mindent meg akarnak adni nekik. A legjobb ételeket, a legjobb kezeléseket, mindent. Úgyhogy ezért is indítottuk el, hogy legyen lehetősége. Onkopet. Onkopet, így van. Így van. És akkor megérkeztünk ide, a R&D központból, tehát ahol a legújabb fejlesztéseink történnek. Az új eszközünkről nem szeretnék teljes képet mutatni, de annyit elárulhatok, hogy ez most már képes lesz diagnosztikára is. Nem csak kezelésre, hanem diagnosztikára is. Nem teljesen egyidejűleg, mert amíg megy a kezelés, addig magát a diagnosztikai részt azt kikapcsolva tartjuk, de a kezelést előtt, illetve a kezelés közben meg tudjuk akár szakítani úgy a kezelést, hogy megnézzük azt, hogy megfelelő helyen van a teljesítmény, rá tudunk mérni a hőmérsékletre, meg tudjuk nézni azt, hogy ott van a rádiófrekvenciás tér, amit mi használunk. Vizuálisan meg tudjuk mutatni az orvos számára azt, hogy mi történik. De itt már lehetőség lesz arra, hogy üljön a beteg. Nagyon sokszor van az, hogy a betegnek olyan fájdalmai vannak, hogy nem tud egy órán keresztül feküdni nyugalmi pozícióban, ezért felültetjük. De sokkal kényelmesebb lesz abból a szempontból, hogy ez az nagy ágy, ez kijön, lesüllyed abba a pozícióba, hogy a beteg kényelmesen ráül, utána felemelkedik, bejön a kezelési területre, az elektróda automatikusan fog pozícionálódni arra a területre, amit szoftveresen beállítunk, hogy hova kell pozícionálni az elektródát, milyen teljesítménnyel kell használni, és maga az ultrahangfejjel pedig meg tudjuk nézni azt majd, hogy mit is csináltunk. Ez lesz az első olyan termék, ami diagnosztikát is és kezelést is tud egyben a mi szegmensünkben. Hát, amit hallottunk, nem kommentálom, és nem is akarom reklámozni, mert nem erről van szó. A helyzet az, hogy nyilvánvaló, hogy nagyon nagy utat járt be ez a találmány. 100 professzor Szent István körüti lakásától egészen a mostani állapotukig, aminek a kép volt tanúja, és önök is látták. Szerettem volna megtudni, hogy mi van ő vele. És kiderült, hogy Szász professzor meglátogatta ott élő lányát az Egyesült Államokban, ott megbetegedett nagyon súlyosan. Rendbe jött, fölépült ugyan, de hát azt mondták, hogy lehetőleg ne repülőjön, tehát ne szálljon repülőgépre egy hamar, mert kockázatos lehet. Addig, míg nem eldöntötte, hogy családegyesítésként ott is marad a lányánál. Igen ám, de ott is maradt az onkotermnél. Miután a Zoom technika lehetővé tette, hogy bármikor tudjon találkozni az interneten,
akármelyik kollégájával és a mostani vezetésével a cégnek, hát változatlan ott dolgozik, mint fő tanácsadója is a cégnek, és hallgassuk meg őt, mert a köztes időszaknak jobb tanulja, mint ő, már mint a megjelenéstől és a bizonyos Reménység 42 foka című filmtől mostanig, annak ő a legjobb tanulja. Reggel 2-kor kelek, egész pontosan éjjel 2-kor, ami otthon 8 óra reggel, és így tudom tartani a kapcsolatot, mintha otthon lennék. Persze mondjuk az alvásomat be kell osztani, úgyhogy az estéim azok sajnos az alvással telnek el, de ez így teljesen tökéletes, én nagyon boldog vagyok ezzel így. És akkor olyan, mintha itt lenne. Teljesen olyan, hát a digitális technika lehetővé teszi azt, hogy ott legyek. Igen. Én hozzáadnám azért azt, amit most nagyon-nagyon világosan és nagyon örömteljen felvetett, hogy mi a kapcsolata konvencionális kezelésekkel, kemoterápiával, radioterápiával, szörnyűtető operációval. Ugye ez a három klasszikus módszer, amit alkalmaznak, hogyha diagnosztizálják a rákot, és tudjuk, hogy mindegyiknek nagyon komoly mellékhatásai vannak. Nyilvánvaló, hogy van nagyon sok beteg, amelyiket teljesen meg lehet gyógyítani a konvencionális módszerekkel, a kemoterápiával, radioterápiával, surgery-vel. Egyre több ilyen beteg van. Ez működőképes, tehát ezt el kell fogadni. Ugyanakkor a betegek jelentős részében nem ilyen a helyzet, hanem egyre romlik az állapot, ekkor van a legnagyobb feladata a mi eljárásunknak. Ugyanakkor ezt az eljárást a döntő részben úgy alkalmazzák, hogy együtt alkalmazzák már az elejétől, hát nem a legelejétől, de mondjuk úgy a második lépcsőtől, a kemoterápiával, radioterápiával és az operációval. Mit jelent ez? Ez azt jelenti, hogy például, hogyha kemoterápiával együtt alkalmazzák, akkor mivel mi lokálisan fölmelegítjük a rákot, ugye ez az átfolyó áram, ez lokálisan melegít, ezért ott nagyobb lesz a kemoterápia hatása, mint máshol. Ezzel elérjük azt, hogy a kemoterápia sokkal jobban hat a rákra, és elérjük azt is, hogy máshova viszont kevesebb fog jutni, mert ugye az összdózisból koncentráljuk a dózist a rákra magára. A radioterápiánál ugyanezt tudjuk elvégezni, hogy koncentrálódik minden oda, ahova kell. Ez a vegyes eljárás, ez még sokkal jobb is, mint akkor, amikor már terminális állapotban van a beteg, tehát amikor már nincs más segítség, mert hiszen ezzel lehet elérni azt, hogy ne kerüljön olyan állapotba a beteg, hanem meggyógyuljon. Így elérhetőek teljes mértékű gyógyulások, de ha nem is érhető el a teljes mértékű gyógyulás, az elérhető, hogy ugyanúgy, ahogy a dialízisnél, vagy más ilyen hosszantartó kezeléseknél krónikussá tehető ez a nagyon veszélyes betegség. Egészség? Hát az nem mindenben klappol. 2009-ben volt, hogy megalapították, hogy leukémiám van. Mondták, hogy hát készüljek, mert 5 éven még van, és ez még... Hát azóta eltelt egy idő, és hála a nagyon jó orvosoknak, akik Magyarországon kezeltek, ismerősök, barátok, és hát bizonyos szempontból a saját kezelésem is elvezetett oda, hogy én még mindig élek, és nem is rosszul. És én úgy érzem, hogy tele vagyok energiával, és 77 éves koromra is úgy tudok dolgozni, mintha most végeztem volna az egyetemet. És ez nagyszerű. Csináltam egy kis összefoglalót. 35 országban alkalmazzák tehát az onkoterm hipertermiáját. A berendezéseket körülbelül 100 beszállító közreműködésével állítják össze, tehát azt jelenti, hogy 100 helyről jönnek az egyes részek, ez is magyar gyártmány természetesen, és mindezek 35 országban működnek.
Mi 25 évvel oda jutottunk, hogy egy ilyen berendezés tanítási, oktatási céllal működik az Emlőhelyz Egyetemen. Hát nem hivatalom, hogy kérdőjellé alakuljak át. A kérdéseket azt gondolom, tisztelt nézőink, talán önöknek kellene feltenni.